Zed vagyok, itt van velem Tomi, és Szeles. Csá. Csá. Közben a videó elejének. Mit tudod, Zed? Ő is ütögetett. Ja, OP voltam, ez kép. Mindjárt oda megyek, azt kicsaplak a rákba. Yeah. No, ez a... Megjátok gyerekek, ilyen nálunk a hangulat. Igen, ilyen nálunk a hangulat. És van velünk egy vendég. Aki azt hiszem nézi a Tomit. Vagy nem? Ez Szeles. Ez a... Ez rekott a megyerektől. Szeles ide-oda, kész. Kaptam 1000 dolcsit egy gyerektől, már. Giantig hány perc van még, vagy elérhető? De hogyha most leívom a Giantot, az már az enyém. Nem, 4-20. Nem bántod a kis sebet! És még én bántam őt. Fel van töltve a második videóm. Oké. Szednek most tolja felfelé a videóit. Anyádra nekem. Na, én azt terveztem. Akkor bocs, hogy csak beszéljél. Semmi. Én azt terveztem, hogy minden nap lesz videó. Mi? Én azt terveztem, minden nap lesz videó. Oké. És nem soká nyereményjátékot hirdetünk. És igen, nyereményjátékot hirdetünk, amivel megmentjük. Elérhető lesz. Igen, a nyeremény 1000 De ő adja a B. 1000 B. Igen, nyeremény 1000 B. Vagy konkrétan egy XX Kill XX 123 1018 dolcsit adott. Tudom. Nekem is 1000-et adott. Az komoly, akkor ilyen 10 k-ja lehetett. Valaki beindul. Na, mindjárt. Vidi. Húz ki a pad. Mindjárt. Distro. Nem akarsz, hogy elkezdjek PvP-zni? Nem akar. És kicsap. Lol. Csak már lagoltam. Perkit, hadúr. Ezt meg hadúrba kicsapom. Perkit tank. Per kit tank. Ugye, hogy szép? Ja. Oh. És egymás csatornája megnyitok a leírásban. Mind a kettőnk Skype neve van a leírásban. Bocs, ki Laura. Ahol nincs is ki Lauram, csak ilyenekkel szoktam viccelődni, hogy beragadta ki. Amúgy tényleg, Szeles itt vagy? Ugye itt lesz. Distro! Beszart. Az. Hogy menj onnan? Úgy. Visszamenjél? Visszamenjél? Ezt olyan jó mondani. Perkit szuper hos. Jössz? Most gyere! Szeles, az velünk van. Aha, tudom. Szeles az a túl. Zátunk kérsz taszit. Nem. Te kapsz! Meg se bírsz ütni. Hogy ki Laura? Kill! Ne! De ne! Kill! Hogyha valamilyen mesterem admin látja ezt a videót, pánolják ki. Ó, nincs is kill Laura. Tudom. De hogyha Kisgyerek. Hallod, ki jött valami karddal, az beopézott a kisgyerek és megölt. Komoly? Ezt én nem tűröm, ez én is kimegyek diába. Jumpa. Tudod, és első jumpnál lerontod. És nem fogom elrontani.
Mindenki meghal a rákba, mert Allah Akbar. És ilyen 16 perces videók lesznek. Nekem még 5 perces vége a videónak, csak szólok. Ilyen 10 perces, nekem meg 16. Ja. Neki kicsivel több. Amúgy tényleg a textúránk ugyanaz. Ugye? Majd berakom internetre, azt elküldöm a linket ott. Ok. És a Skype nevünk. Mögötted... Ez a gyerek, ez nagyon idegesít. Engem. Hogy van elő csicska? Csú, egy csicska, bazd. Nem volt nálam mentő. Faszom. És az a katon. Most javították 2 mentőt. 2 op. Eladó. Híd alatt. Op. Adjad ide. Adjad ide. Ez az így. Adjad ide fele. Hoho, ki akar cselezni? Oda beteszem a 2 opét, kiveszi, azt úgy fogadja el. Fogadjunk, úgy cselez, figyeld. Úgy le fogja cselezni. Kicsi cselezni. De hallod, hogyha tudják, hogy mi a cselje, akkor meg persze akkor meg persze így nem fogadja el. Microsoft. 2 OP. Nézd meg és kive... What? Mi az? Fogad már el! Ezt nem fogadja el. Tudja, hogy nem, hogy tud. Elutasítja, ugye? Aha. Tehát ilyen csicskák vannak úgymond a szervereken. Szerintem le kéne tiltani az olyat, hogy kiveszed gyorsan azt. Tehát mondjuk 5 másodperc mire berakod, és akkor mondjuk, hogyha ezt valaki nem tudja, akkor meg már szívás. De ez mondjuk csak egy tipp. Igen. És ma fenn lesz ez a 2 videó, azt hiszem. Ja. Igen, fent lesz. Fent lesz. Neki már az 1 fent van, nekem még nincs a 2. Na, fogad És el. lesznek olyan videók, hogy top 5 intro készítő. Ja igen, tényleg, Tomi, keres, és Blue Batman intrójára keresi a címet. Igen, de az a nyereményjáték, nem? Aha, és kap 1000. Aki majd meg tudja mondani 10 másodperc szöveg alapján a zene címét, az kapja meg a nyereményt. Vagyis 1000 B. Tehát, igen, tehát pontos, nem B, az már forint, mesteremcém. Akkor ad. 10 másodperc, tehát 10 másodperc, akár úgy is lehet, hogy megkérdezitek tőle, ez nekünk csak egy szívesség lenne, hogyha megmondanátok nekünk. Igen, mert Tominak értő nagy szüksége van, mert nagyon tetszik neki az intro. Igen, valami aláfestő zene is. Igen. Fú, Big Boy ball. Ne csak olyan legyen, hogy sziasztok, hogy Tomiak ebben a videóban. Aha, nekem is kéne egy intro, mert most kezdtem a videózást. Intro. Na, aki akar nekem csinálni egy ilyen intrót, zárójelbe, mit tudom én, bevezető zene, az, Nem, tudod mi lesz a nyereményjátékban? Mi? Az, hogy aki neked csinál egy intrót, plusz nekem megmondja a zene címét, azt kapja meg a 1000 forintot. Igen. Vagy amennyibe kerül egy elit. Igen. Szóval, aki szeretne elitet, mert rangtalan, az annak itt a lehetősége. Szóval a zséke az 2000 lett. Azt hiszem, ja. Vagy 1500. Tudom, szerintem 2000. Na mindegy. Hát az én videóm